Magyar konyha. A magyar konyha a gazdag, tápláló ízek ünneplése. Hangsúlyozza a húst, a paprikát, a fokhagymát és a krumplit. Az ország ikonikus ételei, mint a gulyás és a pörkölt, tele vannak lassan főzött finomságokkal, a merész fűszerezés paprikával pedig különleges színt és ízt ad nekik. A meleg levesek, mint a halászlé, ízletes pörköltek és finom utcai árusoktól kapható ételek, mint a lángos, mind a lélek kielégítéséről szólnak. Az édességek, mint a dobostorta és a kürtős kalács, egy édes érintést adnak az étkezéshez, míg egy pohár tokai bor vagy egy korty pálinka fejezi be a kulináris élményt.